tényleg oda, nézd meg. Megnézzük. Tényleg. Nyugodj. Ez tényleg kifingott, basszus! És mit csinálunk tovább? Keressük el. Menjünk, keressük. Na is, hívjuk segítséget. Hívjuk segítséget. Süket. Mit tegyünk? Nem tudom. Megismertem és látszol. Jó fájának tűnik. Nála biztonságban lehetünk. Tiplis. Parce que c'est pas bien de jouer tout le temps. Gyertek be! Készítség hozzá. Gyertek be, foglaljatok el! Na, mi történt? Hát, nem tudjuk. Az egyik barátunk meghalt. Valamit láttam, és valószínűleg az oka. És a másik nyomtalanul eltűnt. Nem tudom, sehol sem, mindenhol kerestünk már. Mindenhol megnéztétek? Nem. Vársz még valakit? Nem várok senkit, de megnézem, hogy... Nem volt senki. Nem biztos a szomszédkölykök szórakoztak. Remélem nem kellett minket senki. Én is. Na, meséld el az egész sztorit, hát tudok segíteni. Hát, nincs hosszú sztori. Hazajöttünk buliból, minden szokásosan haladt. Részegen voltunk, beszívtunk. Lefeküdtünk, elaludtunk, és egyszer csak megébredtem éjjel, és kinéztem az ablakon, és egy maszkos illetőt láttam, aki bámult rám kintről. És először elgondolkodtam, hogy biztos csak az alkohol hatása, de majd váratlanul meghalt Szilárd, és Vili, a másik haverunk eltűnt. Nem találjuk sehol. Kerestik már minden. Ki az a Willis, az a Szilárd? Már nem ismerem őket, annál Hát. jobban. Haverok, elég bulisztunk. A legjobbak, akiket ismerünk. Nem tudjuk, hogy mit tegyünk. Ez nem tudom. Ez nem valóság. Kurva kőkek! Parancsba felé.
kölykök megint megettek. A geci. Arra úgy jöttök, de kimegyek a mosdóba. Rendben. Kurva fárasztó éjszakán. Nagyon jövőre már kipihenni ezt itt. Na gyertek, akkor pihenjetek le itt erre az ágyra, és én túl lefekszek én is. Én azt tudom belegondolni, hogy ott fekszik valahatok óta. Hát nem lesz semmi, mert be van zárva az ajtó, ide nem tud bejutni. Akár ki is az. Nem, Na, akkor feküdjetek le, és túlsó szobában megtaláltok, ha valami gond van. Köszi mindent. Nincs. Valamit szeretnék, nem tudom áttenni a történetek, és nem tudok aludni. Várjátok. Szóval nem igazán megy. Mert rosszakat álmodok, és nem tudom áttenni valami egészen. Nehéz lesz. Nem tudom, hogy most mit is éreljük meg pontosan. Szerintem nem nyugodnak a délyeket egy kis fűen. Abban a helyzetben is ára tudsz gondolni csupa. De az legalább megnyugtat. Meg is kérem pityukat, hogy csinálják meg egy kis fűen. Kávé! Ezt gondolnám, hogy nekünk fület adni, gyere van! Siet, basszak! Itt sem vagyunk biztosan. Mit akar ez a pszichopata tőlünk? Nem tudom, de egyszer közelünk is itt az a köré. Gondolkodjuk. De ne itt.